21. februára sa konala výročná členská schôdza miestnej organizácie Slovenského Červeného kríža. Február 21-én tartotta a Szlovák Vöröskereszt helyi szervezete évzáró taggyűlését. Önöket, és szívesen köszöntöm körünkben Sámson Ferenc urat, polgármester és alpolgármester Oszton Ferinkát, és minden Predseda organizácie William Zambo privítal hostí a zúčastnených a následne referoval o činnostiach organizácie v minulom roku. Vo svojom referáte hovoril aj o tom, že ako hlavnú povinnosť organizácie pokladajú 3-krát do roka usporiadať dobrovoľné darovanie krvi, ale aktívne sa zúčastnili spoločenského života obce. Prispeli aj bezplatným meraním krvného tlaku a hladiny cukru v krvi pre spoznanie zdravotného stavu záujemcov. Plány organizácie za rok 2010 budú prebiehať podobne. William Zambo vyzdvihol spoluprácu medzi organizáciou a obecným zastupiteľstvom a vyjadril vďaku za finančnú podporu. Zambo Vilmos, a szervezet elnöke köszöntötte a vendégeket és az egybegyűlteket, majd beszámolt a szervezet elmúlt évi tevékenységéről. Beszámolójában többek között elmondta, hogy fő feladatuknak tekintik az évi 3-szori véradás megszervezését, de aktívan kivették részüket a község társadalmi életéből is. Ingyenes vérnyomás és vércukorszintméréssel hozzájárultak az érdeklődők egészségi állapotának megismeréséhez. A szervezet 2010-es évre szóló munkaterve is hasonló szellemben készült. Zambo Vilmos nagyra értékelte a szervezet és az önkormányzat közti együttműködést, és köszönetét fejezte ki az anyagi támogatásért. A következő pontunkban pedig van úgy szintén egy kötelességünk, ami a múlt évben is volt, a bronzérmeknek az átadása, amely ebben az év, és a múlt éves eredmények alapján három személynek jár. Az a 3 személy itt is van, Tomás Ak, Jana Németovár és mögött Pavel Paterka. Most ezt akkor annak át a további pontba. Meg szeretném kérni a polgármester urat, hogy adjuk át a 3 ünnepeltnek az érmeket, mégpedig akkor úgy, ahogy mondtam abban a sorrendben. A Vöröskereszt Komárnyi Szervezete nevében akkor engednek, hogy átadjuk a bronzérmet, a 10-szeres véradásért és a továbbiakban szeretettel várom. Jedným programovým bodom schôdze bolo aj odovzdávanie bronzovej janskej plakety 3 darcom. Od obecného zastupiteľstva boli darcovia odmenení malým darčekom, ktorý im odovzdal starosta obce František Sámson a zástupkyňa starostu Helena Aggová. A gyűlés egyik programpontjaként 3 véradónak a Janszki érdemrend bronzfokozatát adták át. Az önkormányzat részéről Sámson Ferenc polgármester és Helena Aggová alpolgármesternő kis ajándékot adott át a kitüntetetteknek. Kérem engednek, hogy a Vöröskereszt nevében átadjuk a 10-szeres véradásért a bronzérmet, és várunk a jövő héten is. Köszönjük szépen, és még egyszer akkor minden államoknak gratulálunk, és várjuk a 20-as ezüstérmet.